Kós Viki vagyok, kozmetikus, az Arcjoga honlap szerkesztője. Nagyon szeretem a természetes kozmetikumokat, az arcfiatalításban is a természetesség híve vagyok. Gyakorlatilag az Arcjoga arctorna módszert dolgoztam ki, ami szintén ugye a természetes arcfiatalítás egyik módja. A bőröm már nem úgy működik, mint régebben. Itt nem csak a ráncosodásra, az öregedési folyamatra gondolok, hanem egyrészt szárazabb lett a bőröm, fokozottabban ekcémás lett a kezem, sokkal érzékenyebb lett a bőröm. Kisfiammal is folyamatosan ekcémás problémákkal küzdöttünk, és mindezek arra sarkaltak, hogy a természetes kozmetikumok irányába induljak el. Nagyon élveztem a tanfolyamot, és nagyon hálás vagyok mind Verának, mind pedig Vikinek, hogy eljöhettem erre a tanfolyamra. Egyrészt egy nagyon szuper összetartó közösséget láttam. Nagyon-nagyon jó hangulatban zajlott ez a tanfolyam, és rengeteg új információval gazdagodtam. És nagyon örülök annak, hogy Torma Viki személyében egy teljesen profi vegyészmérnököt, egy profi szakembert ismerhettem meg. Az internet, mint tudjuk, tele van mindenféle információval, mindenki megtalál rajta gyakorlatilag bármit, de nehéz kiszűrni a fals információkat. És ezért is nagyon-nagyon fontos, hogy a bőrápolással, a bőrrel kapcsolatos kérdésekben mindenféleképpen profi szakemberrel konzultáljunk, és profi szakember által vezetett tanfolyamra menjünk el.